Megmutatom ma éjjel Budapest City-t, csak táncolj te nekem itt még egy kicsit. Bemutatom az éjszaka varázslatát, ne feszülj be, hey yo baby, maradj lazán. Azt mondom én vagyok az, aki megmutatja még neked a bajt is elmulasztja. Velem az, aki fajin, azzal én is az vagyok. Vagy mit gondoltál, lopom én a napot? Skyforce bomba ragad 10 éve egy húron. Dugdod a dalon, vagy nézd a YouTube-on. Az emberek jól tudják, hogy mi kell neki. A Skyforce csapat ezt megteheti. Vagytok azok, a szeretetetekből én adok és kapok. Olyan jó, mikor a dalom mindenki fújja. Akarod-e hallani újra és újra és újra? Felcsendül a nóta, ezt várja a nép oly régóta. De ütött az óra, álljunk meg egy szóra. Fogadj mindig a befutóra. Junior a vendégünk, jó reggelt kívánok! Igen, nyugodtan, ez a telefonnak a kiangosítója? Ez csak egy headset. Vagy az, igen. De miért vártad, hogy a Csilla hívjon, hogy van Lacika? Vagy? Nem, hallgatom az új album dalait, ami szeptemberre fog megjelenni. Ez a gyönyörű promóció volt. Na hát gratulálunk, ugye hát előre is lehet gratulálni, jön az újabb Csöpség. Hát köszönjük, hát de nem megcsinálni, nézve felnevelni egy gyereket, ugye szokták mondani, hogy de ez szép dolog, csak én nem nagyon értettem mindig, tudod, igen, vannak szülők, akiknek sajnos nagyon nehéz gyereket, ugye gyerek megfogalmazása nehéz, igen, összehozni, nem tudok beszélni nagyon korán még, és tényleg ez egy istenáldás, egy gyönyörű dolog, de én azt gondolom, hogy a születésekor méltó, meg akkor igazán gratulálni, nem? Vagy ebben tévednék? Szerintem ilyenkor is azért, mert nagyon szép lehet, hogy köszönöm, félreértsétek. Ti annyira nem élitek meg a gyerekvárást izgalmasan, ugye azt a 9 hónapot, de hát attól az még... és ez gyönyörű. Ajándékot nem szoktak ugye előrevenni, azt szokták arra mondani, hogy az nem jó, hogyha előre megveszik ugye az ajándékokat, és azt átadják. Hogyan fogadta Lacika a hírt, hogy lesz öcsikéje? Hát édesen megpuszilta a nyuci hasát, meg minden mondtuk, hogy itt a kis testvér, és hogy fiú lett. És nem kérdezte, hogy apa, ez hogy jön, vagy hogy kerül oda anya hasába? Vagy... Nem kérdeztem, még 2 éves még annyira nem beszélt, csak ilyen alapszavakat. Igen, én pont ezt akartam kérdezni, hogy hogy álltok a beszéddel, beszédfejlődéssel. Szépen lassan, lehet egyébként azon tűnődöm, hogy lehet, hogy az is van benne, hogy 2 nyelven hal, hogy anyutól roma nyelven hal sokat, a családban beszélnek cigányul, az a nyelve anyukámnak, és ugye a bölcsiben meg csak magyarul, és lehet, hogy ez egy picit később fog ezt megtanulni. Meg hát az a lényeg, hogy mindent megér. Vannak ilyen fiúk, akik nehezen szólalnak meg. Már hosszú idő után kezdenek el beszélni. Még egy év, lehet 3 éves korában lesz, és akkor folyékonyan tőmondatokba kezd el beszélni, nem tudom. Most addig gyűjti az információt. Szépen feldolgozza. És egyszer csak tudod, majd a gyerek egy kifakad belőle minden, ami az előző években doktori disszertációját felolvassa. Nagy lenne. Csilla, hogyan fogadta a gyermekáldást? Nagyon-nagyon szerette volna, hogyha lány lett volna, tehát nagyon a lányok ezt szerették volna. De most már tuti, hogy fiú? Igen, most már tuti, és akkor így gondolkodtunk Leila, Laura, valami elbetűs neven, aztán most arra jutottunk, hogy a fiú, akkor, tehát már 3 hete ezen gondolunk, hogy mi legyen a neve, és szerintem a Dávid lesz a megfelelő. Szerintem Dávidnak van, szerintem nagyon szép név a Dávid. Gondolkodtunk Laurent, és nem akartuk ilyen nagyon, tudod, ilyen romás, ilyen Alejandro, nem tudom milyen, ami nagyon ilyen megszokott szappanopera hős nevet, hanem inkább csak akartunk egy egyszerű szép magyar nevet, ami egyébként nemzetközi a Dávid. Egyébként Csilla is jött volna, illetve Lacika is, csak bebetegedett, ugye? Igen, a kisfiú beteg, úgyhogy nem akartuk behozni. Mi a baj? Meg van fázva, ennyi, semmi komoly hálás. Ilyen melegben, hogy tudott ez a gyerek megfázni? Hát nem tudom, viszont a bölcsibe szerintem a légkondi, nem? Minden klímát. Vigyázzunk el a klímát, tényleg 10-20 perc is elég az, hogy az ember 2-3 napig... Minket a Dudás Ádám fagyaszt bent a stúdióban. Állandóan légkondi. És milyen, terveztek valamit nyárra? Vagy te most arra vagy haknikra a fellépésekkel, nem mentek sehova? Hát az új album, amit én említettem, tudod, szeptemberben mi jön, majd ez nagyon fontos hamarosan a boltokban, de egyébként persze fesztiválok. Hát ez egy nagy meló most ilyenkor, soha nem tudok elmenni nyaralni, mindig a hétvégén a fesztiválok, hétközben meg a stúdió. Az a hír járja, hogy jó, hogy ugye fiú lett a második gyermek, hiába szerettetek volna lányt, illetve lesz, azért a kislányig nem álltok meg. Nem álltok meg, mint nem tudom, hogy a karriert. Hát nem biztos, hogy harmadjára összejön a kislány. Nem biztos, hogy negyedjére összejön a kislány. Bekapcsolni telefonon, azt hiszem, hogy ne is mondjátok, ki volt amúgy, nagyon szeretett volna egy kislányt. De minden a fiatal anyuka egy kislány. De már nem tudom. Ő nagyon szeretett volna egy kislányt. Lehet, én is harmadikra, negyedikre így összejön. Persze, nem, most már védekezünk. Nagy számoktól. Védekezünk, kész, nem, ez gyönyörű így. Most egy darabig nem kell, tehát itt a 9 hónap alatt. Köszönöm szépen, azért tényleg nem, szerintem elég.
Hát nem elméletileg, igen, gyakorlatilag mikor fog ő megszületni? Októberben. Októberi gyerek? Októberi gyerek. Mérleg? Az jó lesz. De hogyha Skorpió, nekem az is jó, teljesen mindegy, hogy hátesítek. A Skorpió a legjobb. Tehát... Ja, hogy ő Skorpió? Ja, elnézést kérek. Hát a legjobb csillagjegy, figyelj. És jól vagytok minden rendben amúgy? Persze. Olvasgatok egy cikket, és Te lusta ember vagy? Nem, csak nem bírom elkerülni a cikkeket, és ezzel akartam megkérdezni, hogy jól vagytok-e? Itt volt az előbb Klapka György. Igen, dumcsoztam vele kint, aktuális aranyárakról. Mindentől függetlenül tényleg nem akarunk semmilyen hátsó üzenetet megfogalmazni, csak kérdeztük, hogy bírja a strapát, miért nem pihen egy picit, meg hogy mit gondol amúgy így a munkáról, és mondta, hogy kétfajta embert nem szeret, aki lusta, mi volt a másik? Buta. Meg a buta, igen, a buta és a lusta embereket nem szeret. Helyes, nagyon egyet. Na, kanyarodjunk vissza egyébként, mert már annyit promóztad az albumodat, hogy mi most fog valamikor kijönni ősszel, nyáron? Igen, nyáron, 14. albumom. 14. 14. szólóalbumom, igen, és ez a legjobb lesz. De nem azért, mert mindig az ideje a legjobb, hanem azért, mert egyrészt rengeteg zeneszerzővel, hangszerelővel és zenésszel dolgozom együtt, ami az utóbbi években nem így történt, mindig egy stabil csapatom volt, és most teljesen nyitott vagyok mindenki felé, és szívom magamba a zenét. Egyrészt, másrészt pedig azért, mert nagyon érdekes és meglepő duettek lesznek rajta. Harmadik, hogy visszatérnek azok a slágeres dolgok, amik így nem tudom, így 6-7 évvel ezelőtt voltak, tehát nagyon populáris. Drága puszi, Csillát, meg Lacikát. Köszönjük szépen, jobbolás Lacikának. Köszönjük szépen, Robi. Van egy lány, aki tetszik, a stílusom ámorító. Látom félénk, de mégis magával ragadó. Mindig nézzük csak egymást, ha meglátom valahol. Mégsem mondhatom el, hogy a szívem utcakatol. És látom, hogy tetszem, a mama miért nincs itt mellettem, pedig a szerelem mindenkiért. Nem akarom azt, hogy nézd rám, mint egy szomorú rabszolgalány, akinek a szíve húsba vett, pedig ő tele van élettel. És amikor reggel útra kél, simogatja haját az őszi szél.